Gyere ide! Gyere, gyere, gyere! Jaj, ne haragudj! Jól van, tudom, ez szemétség volt. Épp fölveszem videóra, úgyhogy hátulról közelítsd meg, mondjuk hátam mögül. És akkor etethetitek ketten, de kurva éhes és harap, mint a fene. Enyhén idegbeteg, abban az esetben el akarod venni tőle a kosztját. Azért ez harap ám, gyerekek. Harap, mint a fene, ezt mondom, hogy nem. Elég rendesen harap. Nem egy gyöngéd állat. Tehát... Figyelj, ott már a kezem van ahhoz közel. Hello. Látszódik az arca? Igen. Ja, mindenki harcol. Jaj, rá fog lépni a lábamra, akkor lehet, hogy Enyémre visítok. is majdnem megkíséret. Raktával neki vagy kicsinél. Hogy te is milyen kedves ember vagy. Ő is anyakát. Igen. De ne hozz.